Íme Hortenzia. Ő a 29 tagból álló Róka Mangusta család bajuszék feje. Alig 30 cm, de harcos amazon. Aki nem hiszi, könnyen ráfizet. Nem csoda, ha Hortenzia erőskező családanya, hiszen ragadozó madarak lesnek rájuk. Rivális bandák fenyegetik őket. Egy mérges kígyó pedig halálosan megsebesíti a család egyik tagját. A bátor kis állatokra számtalan megpróbáltatás vár. Hortenziának minden tudását latba kell vetnie, hogy népes családja túlélje mindezt. Íme a bajusz család. Hortenzia a domináns nőstény. Konstantin a domináns hím. Fülöp beilleszkedési gondokkal küzd. Izabella a gondoskodó. Augusta a lázadó. Bátor a vakmerő. A pajkos gyerekek. Róka Manguszták udvarháza első rész. A bajusz család otthona egy 3 négyzetkilométer nagyságú bozótos terület a dél-afrikai Northern Cape-ben, teli járatokkal és búvóhelyekkel. A Cambridge-i Egyetem kutatói immár 10 éve figyelik a vadon élő Róka Mangusta család szokásait és mindennapjait. A járatokat kamerák figyelik, Hortenzia pedig rádiós nyakörvet kapott, hogy a mozgásukat követni tudják. 3 héttel ezelőtt egy koromsötét üregben, 2 méterrel a felszín alatt végre megszülettek Hortenzia legifjabb kölykei. Hortenziára nehéz napok várnak. A kölykök a föld alatt biztonságban vannak, de a felszínen számos veszély leselkedik rájuk. A családnak össze kell fognia, hogy megvédhessék őket. Hortenzia jól tudja, hogy mindenben számíthat családjára, de csak az idő a megmondhatója, hogy a kicsik életben maradnak-e. A családi testőrség feje Konstantin, a domináns hím, a kölykök apja. Konstantin a legnagyobb és legerősebb hím. Az ő feladata, hogy megjelölje és megvédje a bajusz család területét a rivális bandáktól. Sőt, Hortenziára is oda kell figyelnie. Konstantin nem buta, tudja, hogy ő Hortenzia első számú választottja. Nagyon sok időt tölt vele, és minduntalan kényezteti, hogy saját szaporodási esélyeit növelje. Az üreg körül már kora reggel nagy a sürgésforgás. A szokásosnál is több őrszem kémleli az eget, a család többi tagja pedig a nagy takarításban és a bejárat rendbetételében segédkezik. Hortenzia legidősebb fia, Bátor, aki a család egyik legmegbízhatóbb tagja, a ragadozó madarakra ügyel. De vajon miért ilyen izgatottak? Ma van a nagy nap. Hortenzia kölykei előjöhetnek a föld alól, hogy találkozzanak a család többi tagjával. Hortenzia nem engedi, hogy más nőstények is szaporodjanak, ezért az ő kölykein áll vagy bukik a család jövője. Az első napokban a kölykök túlélési esélye azonban csak 25%, ezért mindenki riadó készültségben van. Bátornak kell lelket öntenie egyik halálra rémült kisöccsébe, kölyökbe. Végre mindannyian előbújtak, és a család hivatalosan is 4 új taggal bővült. Miközben Hortenzia őrködik, a népes család többi tagja lelkesen üdvözli és bátorítja őket.
De Hortenzia nem lehet egész nap a kölykökkel. Vadásznia kell, hogy szoptatni tudja őket, és azután újra párosodhasson. A rókamanguszta családokban a nőstények és a hímek is kiveszik a részüket a gyereknevelésből, és lelkesen őrzik a vezérkölykeit. Amíg a Bajusz család többi tagja Hortenzia vezetése alatt reggeli vadászatra indul, gondos gyerekfelügyelők vigyáznak az apróságokra. Ha szerencsések, rovarok és kisebb hüllők lesznek a mai étlapon, de ezért keményen meg kell dolgozniuk. Hortenzia fia Bátor pontosan tudja, hol kell ásni. Mint a legtöbb manguszta, ő is távollátó, de rendkívüli szaglása soha nem hagyja cserben. A manguszták nagyszerűen ásnak. Bátor karmai már koron feketék. A manguszták ásó alakú karmaik segítségével pillanatok alatt kikaparják a homokból a legfinomabb falatokat. Szerencsére vizet már nem kell keresni, mert a szükséges folyadékmennyiséget a táplálék tartalmazza. Amíg a családtagjai lelkesen ásnak, a domináns hím Konstantin őrködik. Ő már reggelizett, és nagyon komolyan veszi a kötelességét. Bátor egy veszélyes skorpiót talált. Ez a méregmennyiség már az embert is megölné, de a rókamanguszták immunisak rá. Bátor ennek rendje és módja szerint mindenét megeszi, a farkát is beleértve. Hortenzia igazi ínyentségre bukkant. Egy 1000 lábú. A rókamanguszták nem szeretik az 1000 lábúak bőrére kirakódó méreganyagot, ezért a homokban mossák tisztára őket. Mivel szoptatnia kell, semmi sem veszhet kárba. Odahaza a kölykök nagyon élvezik a szabadságot. A gyerekvigyázók felügyelete alatt egyre magabiztosabbá válnak. Anyjuk néhány órája ment el, de a kölykök már is éhesek. Szerencsére az egyik pótmama, a nővérük Izabella meg tudja szoptatni őket. A kifejlett nőstények gyakran megszoptatják egymás kölykeit, sőt, azoknak a nőstényeknek is van tejük, amik még soha nem szültek. Egy hét múlva már elég erősek lesznek ahhoz, hogy ők is élelmet keressenek a családdal, de most még csak a bejáratnál vannak biztonságban. A fiatalabbak már is visszatértek zsákmányszerző körútjukról, és a közelben randalíroznak. Ezek a lármás tinédzserek Hortenzia 1 éves kölykei, amelyek mindig valami rosszban sántikálnak. A gyerekfelügyelők már reggel óta virrasztanak, és a tűző nap lassan kiszívja az erejüket. Itt a legkisebb hiba is végzetes lehet.
Kinkajú az egyik rosszaság a tinédzserek közül. Épp az orruk elől rabolja el az egyik kölyköt, és már viszi is. Néhány perc múltán a kis fogolykölyök már is túl messze van a biztonságot nyújtó bejárattól. A fiatal rókamanguszták senkit nem akarnak bántani, csak bohóckodnak, és zsákmányszerző útra viszik a kölyköt. Nem tudják, hogy az olyan apróságok, mint kölyök, még túl kicsik ehhez. Életveszélyes játék, hiszen rengeteg ragadozó van a közelben. A fáradt pótmamák még észre sem vették, hogy az egyik védencük hiányzik. A kis tinédzserek, Kinkajú és bandája azonban néhány perc múltán elunják a játékot, és már is magára hagyják a 3 hetes kölyköt. A vadonban a kölyöknek semmi esélye nincs a túlélésre. Kölyök csak abban reménykedhet, hogy valamelyik hazatérő felnőtt megtalálja, de egyelőre sehol senki. Kölyök, Hortenzia 3 hetes kölyke az unatkozó tinédzser banda áldozatául esett. Elrabolták a fészekből, és már is magára hagyták. Könnyű zsákmány a ragadozóknak, ezért azonnali segítségre van szüksége. A főbejárat közelében már csak 3 kölyök maradt, és a kiskölyöknek se híre, se hamba. Ez nem jó hír. A tinédzserek pedig már el is feledkeztek róla. Szerencsére közel a felmentő sereg. Kölyök őrangyala a saját bátyja, Bátor. Korábban jött vissza zsákmányszerzőkör útjáról, és rögtön tudja, hogy a kölyök bajban van. A kis rablóbanda nagyszerűen szórakozik. Rájuk férne egy kiadós verés, de kölyöknek is haza kell térnie. Bátor ez utóbbit választja, és hazaviszi kisöccsét a biztonságot jelentő otthonba. Kölyök végre megint együtt lehet testvéreivel. Az izgalmaknak vége. Hősünk újabb zsákmányszerzőkör útra indul. A kiskölyök pedig azonnal szopni kezd a nagy ijegységre. Szerencsére Hortenzia mit sem sejt az otthoni eseményekből, és szorgalmasan táplálkozik. Mai zsákmányszerző körútjára a legnagyobb lánya, Auguszta is elkísérte. Auguszta a legelső alomból született, de most végzetes hibát követett el. A jelek szerint vemhes. A róka-manguszta csapatokban csak a domináns nőstények szaporodhatnak. Hortenziának az a legfontosabb, hogy a saját kölykei mindenképpen életben maradjanak, és ne legyenek vetélytársaik, még családon belül sem. Ha Augusztának szerencséje van, Hortenzia talán megengedi neki, hogy felnevelje a kölykeit. De az is könnyen előfordulhat, hogy megöli saját unokáit, Auguszta első gyermekeit. Szegény Auguszta bajban van. 2 helyet kell ennie, és csak anyja jó indulatában bízhat, hiszen alig 1 hét van hátra a szülésig. Hortenzia kölykei az elmúlt néhány napot már a felszínen töltötték. Most tanulják meg mindazokat a viselkedésformákat, amelyekre később szükségük lehet. A legfontosabb lecke a lyukásás.
Felnőttként majd vadászni járnak és járatokat ásnak. Aztán itt van a harcművészet. Nagyon fontos, hogy a rivális bandáktól meg tudják védeni magukat. A manguszták ráadásul nagyon tiszta állatok. A felnőtt állatok egymás bundáját is rendbe rakják. Így sem a parazitáktól, sem a belső viszálykodástól nem kell tartaniuk. Ahhoz azonban, hogy a rókamanguszta család teljes jogú tagjai legyenek, gyakorolniuk kell a két lábon állást. Minden rókamangusztának ki kell vennie részét az őrködésből. Minél nagyobbak, annál könnyebben észreveszik a ragadozókat, és riaszthatják a családot. De az egyensúlyozást még gyakorolni kell. Csak a jövő héten lesznek elég erősek ahhoz, hogy lépést tartsanak és vadászni induljanak a felnőttekkel. A rókamanguszták naponta több kilométert is megtesznek. A kölykök ezt még nem bírják. Az alig 3 hetes csöpségek már az óvodában elfáradnak. Amíg a kölykök békésen alszanak, a bajusz család többi tagja újra vadászni indul, és már is meglepő felfedezést tettek. Bátor is velük van. Ugyanolyan mérges és izgatott, mint a többiek. A rókamanguszták területén kisebb fedezékek vannak, hogy veszély esetén elbújhassanak a ragadozók elől. De ide beköltözött valaki. A puffogó vipera a világ egyik leggyorsabb mérges kígyója. A manguszták szívesen elűznék. Köréje gyűlnek, és lelkesen demonstrálják neki, hogy egységben az erő. Még a farkukat is felemelik, hogy nagyobbnak látszanak, és harci kiáltásaikkal igyekeznek elijeszteni. A vipera nem bírja tovább. Bátort 2 helyen is megmarta a kígyó, de a méreg csak néhány másodperc múltán kezd hatni. A többiek túl izgatottak, hogy észrevegyék. A puffogó vipera mérge rendkívül erős. A méreg a sejtfalakat támadja meg, és a szövetek lassan lebomlanak. Bátornak a pofáján és a combján is csúnya sebb tátong. 2 dózis mérget kapott. A többiek nem adják fel, továbbra is elszántan támadják a kígyót. Bátor egyre gyengébbnek érzi magát, már alig tud járni. A vipera nem enged, és a család végül úgy dönt, hogy jobb az óvatosság. Ott hagyják a felbőszült viperát. Bátornak döntenie kell. Vagy az élelmet kereső csoporttal marad és elvegyül közöttük, de annak az a veszélye, hogy a ragadozók, amelyek mindig a gyengébbekre vadásznak, kiszúrhatják, vagy hazasántikál egyedül. Akárhogy is, óriási veszélyben van. Végül nem marad más választása. A csoport már is indul. Bátor nagyon biceg, nem tud lépést tartani testvéreivel. Ezért úgy dönt, hogy a rövidebb utat választja, de a hazavezető út így rendkívül fájdalmas lesz.
A gyerekvigyázók reggel óta szolgálatban vannak a főbejáratnál. Már nagyon várják a családot, hogy a kicsiket átadhassák az anyjuknak, Hortenziának, és végre pihenjenek. A fájdalom, amit Bátor a lábában érez, kezd elviselhetetlenné válni. A ragadozó madarak csak a magányos mangusztákra várnak. Ha észreveszik, szegény Bátornak vége. A halálra rémült kis állatnak minden erejére szüksége lesz, hogy eljusson hazáig. Egy óra múlva a család többi tagja is hazaérkezik. Mindenki örül a kölyköknek. Későre jár, és Bátornak a sötétség beállta előtt kell hazajutnia. A többiek lassan a föld alá húzódnak éjszakára. A kölykökre is ráparancsoltak, hogy a hálókamrák felé vegyék az irányt. Időközben a teljesen kimerült Bátor is hazaérkezett, de nagy erőfeszítésébe került. Sikerült behúzódnia a bejárathoz. Estére el kell bújnia, de nem maradt több ereje. Már lélegezni sem tud. Valószínűleg nem éli túl az éjszakát. A Mangusta major következő részében. Hortenzia kölykei megint veszélybe kerülnek, mert betolakodó jár a bozótban. És a családnak keményen meg kell küzdenie a szomszédokkal a területükért. Magyar szöveg Gubica Csilla, narrátor Jakab Csaba, munkatársak Horváth Zoltán, Vigvári Ágnes, Derzsi Csilla, Bozi Barbara, Hegyi Eszter. A magyar változatot a Discovery Europe megbízásából a Digital Media Services készítette.